Sziasztok srácok! Gyertek és fedezzétek fel velünk a legeredetibb állapotban fennmaradt első koncentrációs tábort itt Lengyelországban. Leather jacket on in the snow. Always such a cool guy. New life, new clothes, but baby you're the same. I see it from afar. You haven't changed a bit. And you still make the same tired jokes. Ez a tábor a Stutthof tábor, ami körülbelül 1 órányi autóútra van Gdanszktól. Ezt nyitották meg a legkorábban, és ezt zárták be a legkésőbb, a II. Világháború ideje alatt. A tábor 1939. szeptember 2-án nyílt meg, az első szállítmány politikai foglyokat, képviselőket, tanárokat, akik lengyelországi tevékenységekben részt vettek, őket hozták ide Gdanszk környékéről. Tehát a kezdetek kezdetén hadi fogolytáborként működött. A belépés az teljesen ingyen van ide, a helynek megfelelő ruházatot kell viselni természetesen, és a végén fogunk majd fizetni csak a parkolásért. Az összes tábor Heinrich Himmler, az SS vezetőjének irányítása alatt állt, ő mondta meg mindig, hogy mit kell csinálniuk a foglyokkal. Például ezt az épületet is a foglyok építették fel. Ez volt az SS tiszteknek a főépülete itt. Ezt a Stutthof tábort a II. Világháború kezdetének másnapján már létrehozták, és elkezdték ide deportálni a hadifoglyokat. Kezdetben kisméretű internáló tábor volt, körülbelül 2500 hadifogoly raboskodott itt, voltak köztük lengyelek, zsidók és orosz hadifoglyok is. Ezek az emberek azért kerültek ide, mert a német megszállás számára veszélyesnek bizonyultak. Ahogy a háború előre haladt, úgy változott a tábornak a helyzete is, majd Heinrich Himmler döntésére 1941-ben a tábort elkezdték kibővíteni, és elkezdtek nagyobb számú hadifoglyokat és zsidókat ide deportálni, ide a tábor területére. A hadifoglyokat kényszermunkára kényszerítették, ilyen volt például a hadipari üzemekben való dolgoztatás, vagy a környékbeli földeken mezőgazdasági munkára való kényszerítés. A körülmények rendkívül kegyetlenek voltak, nagyon sokan meghaltak éhezésben, vagy túldolgoztatták őket, vagy betegek lettek, illetve ki is végeztek sok embert. Himmler személyesen is ellenőrizte a táborok működését, majd elrendelte, hogy ez a tábor is kapcsolódjon be a végső megoldás programjába, azaz az Einlösungba, amikor is a zsidókat meg a nem kívánatos csoportokat megsemmisítették. Tehát 1942-től már nem csak koncentrációs táborként funkcionált, hanem megsemmisítő táborként is. Ide értünk az első épületbe, az úgynevezett bunkerbe, ami egy könnyű szerkezetes lapos épület, és ilyen kis pici helyiségek vannak, ablak nélkül. Egy sima falap van ide az oldalára eszkávával tulajdonképpen, és itt tudtak az emberek aludni ezen a részen. Tehát azokat az embereket zárták be ezekbe a barakokba, vagy úgynevezett ebbe a bunkerbe, ablakmentes helységekbe, akik nem viselkedtek jól, vagy nem dolgoztak szorgalmasan, és napokig csak kenyeret és vizet adtak nekik. Ez, ahol most állunk, volt az úgynevezett lágerkantinnak az épülete, ahol a foglyok tudtak termékeket, tisztálkodási szereket vásárolni, de ehhez csak akkor jutottak hozzá, hogyha jól viselkedtek. A családtagjaik a lágernak küldtek pénzt, és hogyha jól viselkedtek, akkor a pénzért cserébe kaptak különböző tiketeket, amiért itt vásárolni tudtak. Például fogkrémet vagy élelmiszert. Itt volt a lágernek a konyhája, ahol embertelen körülmények uralkodtak, hiszen kanál nélkül csak egyszerűen egy koszos tálba sorban álló emberek megkapták az ételüket, gyorsan kiszaladtak az épületből, hogy megigyák, szó szerint, az úgynevezett levesüket, és a következőnek a tájukat oda tudják adni,
hogy ő is valami ételhez, meleg ételhez juthasson hozzá. Ti tudjátok azt, hogy az emberek miért jöttek ide ebbe a táborba önkéntesen is? És ezt az önkéntességet ne a szószoros értelmébe értsétek, hanem hogy itt a táboron belül jelentkezhettek a foglyok a jobb bánásmód reményében a Sonderkommandóba, vagy pedig kaposnak, azaz tábori rendőrnek. A külsősök pedig tábori személyzetként jelentkeztek, mert abban reménykedtek, hogy a karrierük majd felfele fog ívelni. És itt jön képbe ez az épület, ez a 8 és 8A blokk, ami tulajdonképpen karanténként működött, 2 és 4 hét időtartam között jöttek ide az újonnan érkezők a táborba. Ide elszállásolták őket, ahova majd mindjárt be is fogunk menni, és itt elsajátíthatták a karantén ideje alatt, hogy mi a rend, mi a házi rend, és a különböző kifejezéseket meg kellett, hogy tanulják németül. A terület hatalmas volt, és rengeteg barakk helyezkedett el itt a tábor területén. Ez pedig itt a közös illemhelység, illetve mosdó. És fontos kihangsúlyozni, hogy kétfajta tábor volt, a koncentrációs tábor és megsemmisítő tábor, és itt a fő különbség a fogvatartottak sorsában volt. A koncentrációs táborokban a foglyok szörnyű körülmények között éltek és dolgoztak, a megsemmisítő táborokba pedig azért vitték az embereket, hogy a végső megoldást rajtuk gyakorolják, ugye, hogy a németek felsőbbrendűnek érezték magukat a zsidók fölött főként, ott megsemmisítették az embereket. És mi a különbség Auschwitz és között a tábor között? Hát az, hogy Auschwitz az egy megsemmisítő tábor volt a kezdetektől fogva, a legnagyobb. Több mint 1,1 millió embert végeztek ott ki. Ez pedig a kezdetektől egy koncentrációs tábor volt, majd később egy megsemmisítő táborrá nőtte ki magát. Auschwitzban már voltunk évekkel ezelőtt, ami egy nagyon megrázó élmény volt, és itt lenni is nagyon megrázó, de kíváncsiak voltunk arra, és meg szerettük volna veletek is ismertetni ennek a történetét. Szóval kíváncsiak voltunk rá, hogy milyen egy ilyen tábor, ami az eredeti formájában maradt fent. Ez az épület volt itt, amit már leromboltak, a betegellátó, és beteg emberek, sebesültek jöttek ide be, és kaptak jótinktúrát gyógyszergyanánt és papírkötéseket a sebeikre, hogyha voltak nekik. Nagyon sokan meghaltak ezek közül, hiszen ez az orvosság, illetve ez a sebellátás nem igazán volt hatásos, és itt a másik oldalon pedig a krematórium található. Ez pedig itt a krematóriumnak a belseje, ahol ugyancsak egy csomó kép, illetve emlék van megőrizve az utókor számára, hogy milyen kegyetlenségek is folytattak itt, és ott az előtérben pedig láthattátok a hamvasztókemencéket. Ez pedig volt itt az akasztófa mögöttem, ahol olyan halálbüntetéseket hajtottak végre, amiről a többi rabnak nem szabadott tudnia, aztán pedig amikor végrehajtották ezt a halálbüntetést, akkor rögtön itt a krematóriumban a holttestet el is tudták égetni. Ez az épület mögöttem a kínzókamrának a maradványa, ahol a rabokat különböző módszerekkel próbálták megtörni, mint például felakasztották őket a kezüknél fogva, vagy a cigicsikket elégették rajtuk, vagy jeges vízbe
tették őket, esetleg lefagyasztották. Ez itt pedig a gázkamra mögöttem, ami eredetileg a rabok ruháinak fertőtlenítésére szolgált, majd 1944-ben kivégezték itt őket. De nem mindenkit végeztek itt ki, hanem hadifoglyokat, rokkantakat és munkaképteleneket, akik itt a tábor területén nem voltak hasznosak. Tudod-e azt, hogy mit hittek akkor az emberek, mikor ide bementek? Nem, miért mit hittek? Te tudod? Igen, azt, hogy ez egy zuhanyzó, mert úgy alakították ki, hogy úgy nézzen ki, mintha egy zuhanyzó lenne, és azt hitték, hogy megfürdetik őket, de ugye már nem élve jöttek ki onnan. Beszéltünk róla, hogy a raboknak a vagyontárnyait, a cipőit, a ruháit, a bőröngyeit külön kupacokba válogatták, és általában minden egyes tábor közelében volt egy vasútvonal, mint például itt is, mert vasúttal hozták be őket. Ahogyha megnézzük, akkor ez egy nagyon keskeny nyomtávú vasútvonal, és a kocsik is kisebbek, mint általában a megszokottak. Ömlesztve voltak az emberek egymás hegyén hátán. Itt most el tudjátok képzelni, hogy milyen szörnyű körülmények között. És ahogy jöttünk ide, egy ilyen eldugott helyre érkeztünk, amikor közelítettünk kocsival, és egy ilyen erdős területen vagyunk jelenleg, csak arról lehetett felismerni, hogy merre van a tábor, hogy végig az út mellett volt ez a keskeny nyomtávú vasútvonal. 1945 elején, amikor a szovjet csapatok közeledtek a Stutthof táborhoz, akkor Himmler parancsára halálmenetek vették kezdetét, hiszen elkezdték evakuálni a tábort, és a hosszú menetelés és a hideg idő miatt nagyon sokan életüket is vesztették, akik itt raboskodtak a táborban. Aztán 1945. május 9-én a szovjet csapatok végleg felszabadították a még a táborban maradt foglyokat, és gondolhatjátok, hogy milyen szörnyű állapotok és körülmények voltak itt. De végre már nem a náci megszállás foglyai voltak ezek a rabok. Olyan hirtelen érkeztek meg ide a szovjetek, hogy a németeknek már nem volt idejük lerombolni a tábort, és azért van az, hogy ez maradt meg a leginkább. De a foglyoknak még itt sem ért véget teljesen a rémálom, amikor felszabadították őket, mert olyan szörnyű állapotban voltak, sokan orvosi segítségre szorultak, illetve igyekeztek visszatérni és megtalálni a családjukat. Itt ezek a fehér kőfal maradványok pedig azoknak az új lágeroknak a maradványai, amiket 1943 és 45 között építettek. Itt az új lágerhez tartozott egy új konyhaépület is, valamint egy kertészet üvegházakkal. Természetesen ez már egy felújított üvegház itt, nem így néztek ki, nem volt ennyire modern, de tényleg voltak itt üvegházak. Köszönjük, hogy velünk tartottatok ezen a rendkívül hasznos, de nehéz utazáson. Soha nem szabad elfelejtenünk a múltnak a borzalmait, és törekedjünk arra, hogy ilyen tragédia soha ne ismétlődhessen meg újra. Ha tetszett ez a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, kommenteljetek, ha kérdésetek van, esetleg tudjátok, hogy érdekel valakit ez a téma, osszátok meg neki ezt a videót, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!